Sziasztok, Neo vagyok, ez egy ilyen vlog videó lesz. Ilyen nagyon rég volt már, vagy legalábbis elég régen, hiszen alapvetően eddig tutoriál videókat meg egyebeket tettem közzé. Most azonban az életemben történnek olyan változások, olyan dolgok, amiket szeretnék megosztani veletek, már akit érdekel. Beiratkoztam egy Crest tanfolyamra, és hát próbálom letenni a jogosítványt. Ezt egy kicsit megnehezíti az a tény, hogy az oktató nem túl izgalmas. Ezzel kapcsolatban merül fel bennem egy kérdés, hogy ki az, aki hasonlóan cselekszik, tehát ki az, aki éppen most tesz ide a Crest vizsgát, illetve felveszem a Crest adásokat, kell-e valakinek, szóval szívesen elküldöm e-mailben, vagy ilyesmi. Tehát kell-e nektek a Crest tanfolyamnak a előadási része. Aztán állást keresek, behívtak állásinterjúra. Még nem tudom egészen pontosan, hogy fölvettek-e vagy sem. Ez nyilván egy héten belül elválik. Ugye, hogyha egy héten belül nem hívják az embert, akkor valószínűleg már nem is kell. Legalábbis nekem ez az általános tapasztalatom. Illetve Black Ship-pel tervezünk majd egy közös interjút, legalábbis a harmadik részét, ahol befejezzük az előző videókban felvetett témákat, tehát a sorozatoknak a értékelését megcsináljuk, illetve felvetünk majd új témákat, és erre próbálunk majd elég jó reakciókat adni. Sok minden van tervben az életemben. Ugye, ha elvégeztem a jogosítványt, akkor valamilyen módon szeretnék majd egy autót is. Nyilván az autónak lesznek fenntartási költségei, és nyilván ahhoz, hogy kifizessem, ehhez kell egy külön állás, hiszen nem függhetek a szüleimtől. Továbbá 21 éves vagyok, lassan el kéne költöznöm, tehát nyilván vannak ilyen távlati terveim, illetve hát ez nem is olyan távoli, de hogy alapvetően szeretném ezeket végrehajtani. Ez egy ilyen összeszedetlen videó lesz, mert igazából nem szedtem össze a gondolataimat ugye a videó előtt, ami talán nem volt annyira jó ötlet. Csak gondoltam, hogy most van egy pár szabad percem, és megosztom veletek a gondolataimat, ami éppen jár a fejemben. És ha már gondolatok, akkor eszembe jutott, hogy kaptunk, illetve hát kaptam kölcsönbe tesztkészülékként egy Overmax Vertis XP nevű okostelefont, amelyről már írtam egyébként a blogon, hogy nagyon ígéretesnek tűnik. Van benne egy 4 magas processzor, egy 1 GB-os RAM, meg egy 302-es GPU, ami nem igazán mondható kiemelkedőnek. Az előzetes tesztek alapján úgy tűnik, hogy OpenGL 2.0-as 3D-menziós tesztekben 15-17 FPS között produkál. Nyilván ez egy középkategóriás telefon, tehát nem kell tőle túl sokat elvárni. Az Antutu egyébként azt írta rá minősítésként, hogy egy egész jó. Én is így vélem, tehát 35 ezer forintos telefonról beszélünk, és ahhoz képest egész jól hozza a vártakat, van benne egy 8 megapixeles kamera, még LED villanó is van hozzá. Egyelőre nem találtam meg a visszajelző LED-et, de ha nincs is rajta, az sem akkora probléma, hiszen a főbb kategóriák, amik kellenek egy okos telefonba, azok megvannak, és ez bárkinek ajánlható ennyi pénzért első okostelefonnak. Vannak kisebb megakadások a rendszerben, tehát a menünél, ahogy lapozol, meg amikor megnyitod a menüt, ez tény és való, de hát még egyszer mondom, 35 ezer forint, tehát ennyi pénzért ennyit lehet elvárni, nem többet. Sőt, igazából ennél már csak rosszabbak vannak a piacon. A nagyobb gyártók is ilyen 512 RAM-mal adnak piacra mobilokat, meg két magasat ebben az árban. Tehát azt mondom, hogy ez a telefon eddig egész jól teljesít, és egész korrekt az árához képest. Ja, meg adnak hozzá plusz hátlapokat, ami nagyon furcsa volt, és nem spórolják ki a fülhallgatót, ahogy mostanában szokás. Tényleg egyébként, ha veszek egy 100 000 forintos telefont, akkor miért spórolják ki a fülhallgatót, ami mondjuk 1500 forint? Most komolyan a kiegészítőkön akarnak spórolni? Durva. Én értem, hogy azt gondolják, hogy aki vesz egy okostelefont, ami mondjuk 100 000 forint, annak már van egy fülhallgatója. De mi van, hogyha én a rokonomnak veszem a telefont? Most azért külön vásároljak az ő számára egy fülhallgatót, hogy tudjon zenét hallgatni normálisan? Mert még mindig nem tartunk ott, hogy kiváló minőségben lehet hallgatni a zenét a telefonon. Ami nem is feltétlen baj, hiszen telefonról van szó, és nem egy szórakoztató centerről.
Bár most már egyre inkább arra felé megyünk, mindegy, már megint elkalandoztam, ez egy teljesen másik téma lenne. Egyébként az okostelefonoknak is megvan az a komoly problémája szerintem, hogy nem igazán van kidolgozva az energiaellátás kérdése. Tehát oké, kapok egy 4 vagy 8 magos telefont, hú de jó nekem, ami egy nap alatt lemerül. Wow. Tehát ha én telefont veszek, akkor nekem elsődlegesen az a célom, hogy hosszabb távon bármikor elérhessenek. És ehhez, aminek az üzemi ideje nem egy nap, hanem esetleg egy hét. Értitek? Tehát az nem normális dolog, hogy oké, hogy nekem van egy szórakoztató centerem, ami eredetileg mobiltelefonnak készült, és utána nem tudnak elérni. Most nekem is itt van az a VTech telefon, és ha elfelejtem bedugni a nap végén, akkor meg vagyok lőve másnap, mert úgy kb. 30 perc alatt simán lemerül úgy, hogy kikapcsolok minden felesleges dolgot rajta, tehát nincs bekapcsolva a wifi, nincs bekapcsolva a bluetooth, a GPS, meg semmi ilyesmi. Úgyhogy ezt nem tartom korrekt dolognak. Ja, egyébként ha már itt témázgatunk, mi a véleményetek a reklámadóról? Furcsa dolgokat hallani róla, hogy az RTL háborút kezdett a kormánnyal. Elég érdekes, hogy egy reklámadó törvény kellett ahhoz, hogy a sajtószabadság ténylegesen érvénybe lépjen, és valamilyen módon felemelje a szavát a kormány ellen. És ezt igazából nem tartom korrektnek, mert gyakorlatilag leszarták volna az emberek sorsát, mindaddig, amíg őket anyagi kár nem éri, egész egyszerűen elsikkadnak a többi ember nyomora felett. Most bezzeg van... mi a sajtószabadság, és védjük meg a szólásszabadság jogát, és ez hú de jó. Akkor miért nem volt semmilyen védekezés, amikor mondjuk megemelték az adót, és akkor nem kezdtek el mondjuk kutakodni a pártagoknál, amikor volt ez a 27%-os áfakulcs. Emberek, 27%! Hát a terméknek majdnem a felét mi fizetjük ki áfában. Belegondoltatok már ebbe, hogy mennyivel olcsóbb lenne a termék, ha mondjuk 10%-os lenne az áfa? Egy processzor átlagosan, ami normális, 80 ezer forinttól kezdődik. És a 80 ezer forintból 27% az áfa. Azért ebbe belegondolni elég durva dolog. De lehet, hogy csak engem zavar ez a tény, mert az emberek általában birkák. Tényleg egyébként már le is szoktam arról, hogy bármilyen jellegű irányba megpróbáljam terelni a népet. Mert úgyis arra mennek, amerre a kormány tereli őket, úgyhogy teljesen fölösleges bármibe is szót emelni. Vagy legalábbis én így látom, mert a végén engem néznek marhának. Igazából egyelőre ennyit szerettem volna elmondani. Remélem élveztétek ezt a rövid vlog videót, és amennyiben szeretnétek, lesz még hasonló. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!